Sziasztok! Szeretném nektek bemutatni az egyik kedvenc termékemet, amit mindennapi használatra ajánlok, és ez nem más, mint az extra gyengéd arcradírunk, ami eltávolítja az elhalt hámsejteket, kitisztítja a pórusokat, és ez mellett bőrkisimító hatása is van. Nagyon egyszerű a használata. Be kell vizezni a bőrt, majd egy kis mennyiséget fel kell tenni a bőrre, és körkörös mozdulatokkal bele masszírozom a bőrbe. Ez egy szemcsés állagú arcradír. Az illata régi fogkrémekre emlékeztet. Szuper tisztító hatása van, rendesen érezni, ahogy használat után lélegzik a bőr, és minden bőrtípusra ajánlott. Nekem nagyon érzékeny a bőröm, és szinte eddig, amíg nem ismertem meg a cégnek a termékeit, szinte mindentől kipiosodott az arcom. De ezt bárkinek ajánlom, mert egyszerűen fantasztikus termék. Mivel eltávolítja az elhalt hámsejteket, és kitisztítja a pórusokat, ezért az arcbőr egy kicsit világosabbnak tűnik használat után, és nagyon sima és puha, egyszerre érezhető a változás. Aki a héten rendel, az kap egy fejpántot a könnyebb használathoz. Én imádom, próbáljátok ki ti is!